A végig megyek rajtad Öreg színvarát, te hogy kerülsz ide idegen konyhába? Ha meg a Berci. Ugye milyen kicsi a világ? Krahács itt, krahácsot, krahács mindenütt. Hogy kerülök ide? Te hogy kerülsz ide? Te is meg vagy hívva ezekhez. Kikhez? Hát ezekhez, akiknél most vendégeskedünk. Gondolom meg vagyok, mert hogy itt vagyok. Nagyon rendes népek, ugye? Nagyon, nagyon. Te kik ezek? Mit tudom én? Úgy taszigáltak át ide egy másik szilveszteri buliból. De azok is fáj népség voltak. Hát azok kik voltak? Tudja a rossz sem. Csak úgy belekerültem, mint Pilátus a krédóba. Ilyen Isten, Berci! Komán, te micsoda napom volt. Képzeld, reggel óta talpon vagyok. De még csak nem is löncsültem. Mit nem csináltál? Annyi időm sem volt, komám, hogy bemenjek valahova löncsülni. Hogy bírod ki ilyen sokáig? Te az ilyesmit nem szabad ám visszatartani. Bercikén, te lemaradtál egy brossúrával. Miért? Hát nem tudod, hogy nálunk most löncsülés a divat? A Rózsadombi étteremből is löncsülő lett. Löncsülni az annyi, mint ebédülni, na. Angliából úgy üt, mint a foci. Na hiszen, hát akkor löncsülésbe is legyőzik őket. És? Hát miért mibe győztük le még az angolokat? Hát fociba, 6-3-ra. Ja, komám, mikor voltak? Hogy mikor, egy pár héttel ezelőtt ezzel a két bársonyos fülemmel hallottam az idén. Szepesi Gyurka kajabált a Kossuth Rádió, hogy Puskás odaadja ide Kútinak, ide Kúti kiteszi Budainak, Budai vissza ide Kútinak, Nándi lő, gól! Hát meg vagy te budjantva be. Hát az a meccs nem akkor volt, hanem 20 évvel ezelőtt. Csak ezzel vigasztalódunk, mert ez volt az utolsó nagy győzelmünk. Azóta már nagyon sokszor kikaptunk, komám. Fura dolog ez, Tónikám, hát már csak a régmúlt dicsőségen rágódunk. Mi lenne a magyar történelemből is csak az utolsó nagy csatanyerést közvetítenék, mi? Akkor aztán mondhatná a Szepesi Gyuri, hogy Hunyadi Jánosnál a láncsa, odaadja Kapisztrának. Kapisztrá átadja Kinizsi Pálnak, Kinizsi Pál Dugovics Titushoz teszi, Dugovics Titus már csak a törökkel áll szemben, de kicselezi, magával rántja, zsupc, gól! Az a bajod neked, édesapám, hogy minden fekete szemüvegen átnézel. Mert a rózsaszín már nem divat. Na azért azt is látnod kéne, hogy jót is hozott Krahácsnak az 1973. Tudod egy, komám, hogy rekordtermés volt borbú. 100 éve nem termett annyi az áldott krahácsi ecetes muskotájból. Pedig a világmárka, az direkte orvosi célra veszik a nyugati országok. A legnagyobb betegek is meggyógyulnak tőle. Miféle betegek? Hát az alkoholisták. Rá se néznek többet a borra. Csak azt tudnám, Pajtikám, hogy hová teszik az idén azt a rengeteg bort. Hát nincs tárolótér. Hová teszik? Ám már tették is. Hova? A lóvári úszodából kieresztették a vizet. A medencét megtöltötték borral. Nem ette meg a fene. Hát, képzeld el a Fakeci bácsi. Tudod, a Ságrestjés. Aki 5 literre van hitelesítve, most rendszeresen lejár az úszodába pillangón. Pedig azelőtt úszni se tudott. És rác bekiabált neki a héten. Fakeci bácsi, 2 tempó között emelje ki a fejét. Azt mondja az öreg, majd ha bolond lennék.
lesz, komám, az amerikai úszóbajnok is nyilván így edzett. Melli. Hát a Mark Spitz. Mit gondolsz, miért hívták éppen Spitznek? Legalább annyi aranyérmet vitt el, mint a Tokai Aszú. Berti, te ahelyett, hogy itt nyomod a sódert, inkább kuksiznád meg, mi van a konyhán. Akad valami ezekben az üvegekben. Ezekben semmi pajtás, tök üres mind. Hát, szép kis pénzt kapnak érte a háziak kedden a közértbe, ha visszaviszik. Aztán vihetik szegények, úgyse veszik vissza. Ha már miért ne vennék? Hát erre rendelet van. Rendelet, édesapám, mit ér az? Amikor megveszed az italt, azt mondják, így kedves vevő, úgy kedves vevő. Mikor visszaviszed az üveget, akkor azt mondja, nincs reket, kérem. Törvény kéne ide, Tónikám, drákói törvény az üveg visszaváltásra. Lex Butélia. Hát mondod valamit, pajtás? Törvényből írt a magyar ember. Fel kéne vinni azt a parlamentbe. Ott nincs üveg visszaváltás. Hát akkor máshová, mit tudom, a népfrontba. Ők szoktak ilyesmivel foglalkozni, mind a járda, meg a facsemete, meg a törpevízmű. Egy törpét nem vagyok én hófehérke, de azért már kapizsgálod, mert a házi rendet például a Népfrontnak köszönhetjük. Hát azt neki. Meg van már új lakóbizottságunk, ti is választottatok. Meghiszem azt csak, hogy nálunk többen is ráfáztak erre a választásra. Hogy jelöltek? A lakók. -2 fok volt a szenes pincébe, ahol gyűléseztünk. Az volt csak a vacogó mozgalom. Mondtam is a Marabúj bácsinak, az új elnöknek, magából még Hunyadi Mátyás is lehet, mert jövőre a Dunajegyén fogjuk megválasztani. De aztán volt, aki ellene szavazott? Volt, de hogy föltette a kezét, mindjárt le is fagyott. Aztán mondd, komám, jó az új elnök? Jó, te, igen, jó. Ez a Marabúj bácsi, te mindenkit meghallgat türelmesen, az első szótól az utolsóig. Ne mondd, olla humánus. Rossz sebét, olyan süket szépen. De igen igyekszik. Hát pont egy olyan kölött megválasztak, akinek rossz a hallása. Muszáj volt, a Ferencsik meg a Bernstein nem vállalta. Az öreg Marabúj meg legalább egész nap otthon van, mert nyugdíjas. Akármit szövegelnek neki, a rendkedvély csak rám mondja, nem én tehetek róla, azt nem én csináltam. Én nem tehetek róla, azt nem én csináltam. Múltkor mondom neki a lépcsátban, Marabúj bácsi, képzelj el, csak a potyanekék zsuzsikája anyai örömök elé néz. Én nem tehetek róla, azt nem én De pajtás, egy illen öreg elnök. Mindig nagyon jót tesz. Az amerikaiak is jobban jártak volna, mint a Nixonnal. Ezt a marhaságot meg honnan veszed? Miért? Hát lehetett volna lehallgatási botrány, ha az elnök süket. Nincsen semmi vatergate. Isten áldjon meg, az megint más. A Pentagon. Tudom. Amit a Kodály meg a Bartók talált föl. Micsodát? Hát, hogy a gyerekek Pentagon skálába énekeljék. A szép régi magyar dalokat. Meg vagy te húzatva, Tóni. A nem Pentagon. Ne így áll már, annyit az Isten áldjon meg, mert megint összekeversz mindent. Ne, az a baj, pajtás, hogy nem tudom ezt a koszos üveget kinyitni. Mi? Húz ki A kurság állt volna bele ebbe az újmódi dugóba. Az egy komán, mit szólsz ez? Hát egy őrült garázdálkodik között. Az anyja, te! A dugó a fronton. Hát valaki a bolondját járatja velünk. Hogy? Kitalálta a régi dugó helyett a füles műanyag dugót, a fületlen műanyag dugót, a füles bádog dugót, a pattintós recés műanyag dugót, a pattintatlan recétlen bádog dugót. De összevágja az ember a kezét. Kitípi a körmit. Ha meg alulul neki esel egy valamivel, akkor új orba kened magadat. Percikém, ez a dugó ármány egy új mohácshoz vezet bennünket. A nemzetünk legjobbjai ontják a vérüket.
Figyelj csak rá, komám, szilveszterkor hányan híják ki a mentőket? Hiába híják, azok nem tudnak dugót húzni. Hát, azért mondom neked, hogy itt csak az adminisztratív intézkedés segít. Új dugó törvényköl, méghozzá parafálva. Mondasz valamit, egy komám, mert a jogszabály arra való, hogy segítsen az állampolgár ügyes bajos dolgai. Ugye milyen jó, hogy itt a nyáron is, amikor rendeletet hoztak, hogy a kofák ilyen és ilyen paragrafus alapján kötelesek meglékelni a dinnyét. Én, pajtás, kizárólag a jogtanácsosom kíséretében jártam görög dinnyét venni a garaira. Tudod-e te vénykrahácsi, hogy erre büszkék lehetünk? Ja. Mi vagyunk az egyetlen ország a világon, amely kódifikálta a dinnyelékelést. El volt a dinnyebulla. Hát igen, Bercikém, de az ebb rendelet se kutya, illetve a kutya rendelet se ebb. A fővárosi tanács 3-szor is foglalkozott vele, annyira felizgatta a városatyákot. És tudod miért? Mi? Mert ez közügy. A kutya dolgokban mindenki érdekelt. Az emberek egyik fele már belépett a kutyatartók nagy táborába, a másik felének nincs kutyája, de az meg belelépett. Bizony mondom neked, pajtás, hogy nekünk, rahácsiaknak fel kell pesdítenünk a közéletet. Hát mire való a rahácsi képviselő a parlamentben, nem arra, hogy nyomja a törvényjavaslatot. Jaj, komám, az a krahác, ami akác lombos, tücsök cirpese, rigófüttyös édes krahácsunk. Mi folyhatott ezen az estér? Ott, komám, erősen terjesztik a kultúrát. Cibálják a malac farkát a kultúrházba. Jaj, komám, ha ott lehetnénk most, Berci. Jaj, lélekbe ott vagyunk, egy komám. Ott bizony, Berci. És most emeljük poharunkat, és üzenjük haza Krahácsnak. Bújjék! 9981! Mi az, hogy 9981? Hát a posta irányító. Hát gyorsabban odaérjen a bujjé. Boldog új évet Krahácsnak! Hát de miért csak Krahácsnak? Az egész világnak. Hát tök mindegy, pajtás. Krahács a világ közepe. Az egész világ egy nagy krahács. Kedves édesanyám, boldog új esztendőt, kösse a fejére az ünnepi kendőt, küldjön kolbászt, hurkát, egy tepsi kalácsot, hadd köszöntsük vígan Lóvárt és Krahácsot.